Time to love me then. Mazsola? Mazsola vagyok? Ilyen vékonyak a falak. Ilyen vastag a bőr a képén. Szeretném felvilágosítani, hogy én egy rendkívül művelt és intelligens nő vagyok, akinek a szellemi képességei mellett a maga miniaturizált agytekervényei labdába sem rúghatnak, máskor jusson eszébe. Csak azért van itt, mert én megkértem rá. Óvatosan elindulok. Az alattam elmerülő, még felfedezetlen vad világ felé. Teljesen csendben lebegek, amit csak a lélegzetem tör meg néha. Felettem csak a csillogó fény látszik. Onnan, ahonnan jöttem, és ahová majd visszatérek, ha itt végeztem. Csak merülök. Csak búvárkodom. Lefelé úszom, ráncos sziklák és sötétlő alga mellett a mély kékségbe, ahol ezüstös halak raja vár. Ahogy úszom a vízben, buborékok törnek fel. Remegve emelkednek, mint a medúzák. Megnézem a levegőtartályt, nincs elég időm mindent megszemlélni. De éppen ez ebben a különleges. Én vagyok az igazi Dordzsaláma, ti szélhámosok vagytok. Apáca volt egy kolostorban, de ti ezt honnan tudnátok? Ugyebár te nem jársz iskolába, te pedig külföldi vagy. Van egy titkos kertem. Gyertek, tudatlan fiúk. Itt, ebben a kertben a nagyapámat, aki Radzsa volt és messze földön híres szent, megette egy tigris. Szörnyű éhínség volt. Az anyatigris ennivalót keresett a kölykeinek. Ezért a nagyapám feláldozta magát. Talált, maga tette ezt velem. Levágta a hajamat. Megkínzott engem. Miért? Azt mondta, félelem nélkül akar élni. Bár lett volna könnyebb módja, de nem volt. Uramisten. Talán sosem bocsát meg nekem. És azt sem fogja megérteni, milyen nehéz volt ez nekem is. Minden nap annak láttam magam, aminek most maga lát. Minden nap be akartam fejezni. De látva, hogy nem adja fel, tudtam, hogy folytatnom kell. Maga beteg! Szadista! Befejezhette volna. Feladhatta volna, de nem tette. Miért? Hagyjon engem békén, gyűlölöm! Ez az! Látjuk, hogy bántanak valakit, és segíteni kéne. De nem tesszük. A korábbi életemben hősök csak képregényekben léteztek. Ez akkor nem is volna gáz, ha a rossz fiúk is csak kitalált figurák lennének. De nem azok. Tudjátok, csak pár napja ismerjük egymást, de... Hogy is mondjam... Azt hiszem, hogy kedvelem, és azt hiszem, hogy ő is kedvel engem.